A Békés Bringa, Békésváros kerékpáros turisztikai fejlesztése elnevezési program fő célja, hogy a kerékpározást népszerűsítse. A 2013. július 14-én kezdődött fejlesztés során többek között pótolják a kiterjedt békési kerékpárútrendszer hiányzó szakaszait, a régi kerékpárutakat szélesítik, illetve új burkolattal látják el. Ezt a mai programot azért szerveztük meg, mert elkészült a Békés Bringa program keretén belül. Ez a nagyon szép kereszt gyakorló pálya kerékpárosok részére. Elkészültek a táblák is. A tábor tele van gyerekekkel, úgyis birtokba veszik. Habár a program, a Békés Bringa program záró rendezvény az csak novemberben lesz, tehát hivatalos átadás csak akkor lesz. De úgy voltunk vele, hogyha már úgyis itt vannak és itt a nyár, akkor rendezzünk egy kis pályaavató ünnepséget. A dánfoki táborozók az elméleti tudásukat tesztlapok kitöltésével bizonyították. Ezek után a gyerekek biciklire pattantak, és Dankó Béla országgyűlési képviselő vezetésével tették meg az első kört. Nagy örömmel tapasztaltam itt Békésen azt, hogy az elmúlt évek kerékpárút építései után, most a városon belül is nagyon sok minden változott. Éppen most festik fel azokat az útburkolati jeleket, amelyek kerékpáros sávokat jelölnek ki azokon az útvonalakon, ahol a helyiek is sűrűn kerékpároznak, illetve az ide látogató turisták is látják és használják ezeket az utakat. Illetve most itt vagyunk egy olyan kis kresszpályán, ahol a kerékpározás alapjait és rejtelmeit sajátíthatják el azok a gyerkőcök, azok a békési gyermekek, akik majd később a közúton rutinosan és biztonságosan tudnak közlekedni. A pálya elsősorban szabályossági és ügyességi elemeket tartalmaz, ahol a fiatalok megismerkedhetnek a biztonságos közlekedés betartásához elengedhetetlen kereszttáblákkal. Nagyon fontos ez számunkra, hogy a gyerekek már általános iskolás korukban is megtanulják a helyes közlekedést, ki tudják próbálni, hogy milyen kereszttáblák vannak, hogyan kell erre reagálni, merre kell közlekedni, hogy helyesen közlekedjenek. Ez fontos számunkra. A biztonságos közlekedés mellett fontos szempont a város számára a kerékpáros turizmus fellendítése. Az üdülő központba vezet ki az egyik kerékpárút is, hiszen az egész programnak Dánfok a központja.